Csapat. Nem a másikot. Nagyon jó. Tesó 2. És ide tudsz kapaszkodni a nyerekbe? Mehetünk? Tesók 1. Fogjad, Lalika! Hallai csapat. Zalán! Kérjük szépen, hogy mindenki majd maradjon és itt, hiszen utána pedig majd a konkrét helyezettek is kihirdetésre kerülnek. Tényleg az nem is tudja. Az apa csapat. Hogy iszol? Nem tudja, hogy iszol. Zaki csapat. Ez igen? Az is Noelina Jósnő. Tudja, hogy iszol. Hagyjál már. PI Roma Nemzetiségi Önkormányzat csapata. És akkor? Tényleg? Akkor Ja, ő azt hiszi, hogy csak akkor iszol, amikor ő itt van. igen. És a Konyha Tündérek csapatát kérnénk szépen még. Azért is jó, hogy mi dolgozik. Mondja, cserpet ittünk belőle, holnap lesz a legyen. Mondja, cserpet ittünk belőle. Hello, az egyik dingy és a másik áfonyám. Alkonyag! Akkor neked kizállak. Na, akkor marad pedig. Jó, az de én nekem először víz kell. Na. De jó vagy. Hallod? Szerintem vegyünk egy ilyen hívetést, akkor így talán És mit mondja? jobban elfér.